Sziasztok, 6 óra van, Koltányi Gergely vagyok, a Digitális Átállás a Tanulásban kezdeményezés egyik alapítója. Úgyhogy el is kezdenénk a mai hangoutunkat, amelynek címe a Fejlesztés kreatív útjai 2015-ben. És szeretettel köszöntöm vendégünket, Nagy Andreát, a Pearson Crawler trénerét és tanácsadóját. Szia, Andi! Sziasztok! Jól hallasz minket, mi is jól hallunk téged, úgyhogy a technika rendben van. A mai fejlesztés kreatív útjai 2015-ben beszélgetést, ezt Andreával folytatjuk le, aki a hazai HRS szakmai közösség egyik mozgatórugója és fejlesztésfüggő. Úgyhogy az apropóját ennek a mai beszélgetésnek egy néhány hete a Personal Hungary-n, igen, köszönöm, elhangzott előadása adta Andreának, és az azt követően ebből írt összefoglaló posztja, illetve a megosztott SlideShare prezentációja. Úgyhogy ma arra fogunk beszélgetni, hogy mi az, amit te látsz a vállalati világban, a munkavállalók, felnőttek világában, fejlesztés témájában, és hogy ez milyen mértékben vág egybe azokkal, amikről mi az elmúlt évben beszélgettünk, a digitális eszközökről, a digitális környezetről. Úgyhogy én nem is nagyon szaporítom a szót, hanem átadom neked. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, és akkor kezdjünk bele ebbe a beszélgetésbe, viszont még egy apró mondatig magamnál tartom a szót, méghozzá ez az, hogy arra kérem a nézőket, hogy ha kérdésük van, akkor legyenek kedvesek ezeket a kérdéseket itt a Hangoutban a kérdések gomb alatt, vagy Q&A gomb alatt elhelyezett kis alkalmazásban feltenni, mint ahogy azt már néhányan meg is tették, és a beszélgetés végén ezekre a kérdésekre egyesével válaszolni fogunk, és akkor látni fogjuk, hogy pontosan milyen kérdések merültek föl. Jó? Köszönöm szépen a nézőknek, és akkor át is adom, Andi, a szót neked. Meséld el, hogy hogyan jött egyáltalán ez a felkérés, és akkor hogyan szedted össze azt a gondolatsort, amit a prezentációdban bemutattál. Nagyon szépen köszönöm a felvezetést, meg azt is, hogy itt látom a monitoromon, hogy már érkeznek a kommentek, meg a kérdések is. Nagyon jó, mert ez az én gondolataimat is irányítja meg menet közben, és biztos sok ilyen téma szóba fog kerülni, amit itt már a nézőink felemlegettek. Szóval, hogy ez az előadás hogy született, a Personal Hungary-nek van egy kísérő rendezvénye, amit úgy hívnak, hogy TEDx Corporate bemutató. Ennek a keretein belül kértek fel arra, hogy a fejlesztésnek a jövőjéről beszéljek egy kicsit. És hát én nagyon izgalomba jöttem ettől a lehetőségtől, hogy csupa HRS-nek, fejlesztő szakembernek, trénernek, coachnak, tehát egy olyan közegbe, ahol hát úgymond félszavakból megértjük egymást, beszélhetek erről a témáról. És hát nem mentem nagyon messzire, mert azt gondolom, hogy most egy-két éves távlat is olyan sok változást hoz az életünkbe, hogy éppen elegendő, hogyha ennyire előre tekintünk. De hát belecsaptam ebbe a témába, és hát ezt szeretném most nektek elmesélni. Én nagyon örülök neki, hogy most nem a TEDx adta a szigorú keretek szerinti 18 perc áll a rendelkezésünkre, hanem egy kicsit több. Úgyhogy Gergő, te is bátran kérdezzél, ha valamiben túl gyors vagyok, vagy nem elég részletes, és majd figyelem itt közben mellett a megjelenő kérdéseket is. Meg fogom tenni, köszönöm szépen. Akkor tedd meg, hogy megosztod a képernyődet, pontosabban a prezentációdat, és akkor tudunk a te vizuális gondolkodásod mentén haladni a gondolataidnál. Már mutatom is a prezentációt, és akkor mesélek, jó? Okay. Azt gondoltam, hogy ha fejlesztés meg jövő, akkor elsőre talán valami ilyesmi jut az eszünkbe. És amikor elkezdtem foglalkozni ennek az előadásnak a gondolatával, akkor fogtam egy A4-es lapot, mert annyira sok minden jutott eszembe, és annyira sokfele indultak el a gondolataim, hogy azt gondoltam, az lesz a legjobb, ha leírok néhány címszót, néhány olyan kifejezést, olyan jelzőt, olyan eszközt, ami eszembe jut arról, hogy vajon milyen lesz a jövőnek a fejlesztése, vagy milyen irányba megyünk. Nagyon sok minden jutott eszembe. Onnan indultam, hogy e-learning. Hát ezért itt még nem voltam ilyen nagyon nagy izgalomban, mert azt gondolom, hogy ez hát nem annyira új keletű témakör az életünkben.
De aztán rögtön eszembe jutott a blended learning. Én nagyon kedvelem az olyan módszertan ötvözéseket, ahol többféle módszer és lehetőség találja meg azt az egységet, ami ott abban az adott szituációban hatni tud. Úgyhogy itt azért már lelkesebb voltam. Aztán eszembe jutott az M-learning, meg hogy mennyire meglepődtem pár évvel ezelőtt, amikor ezt a kifejezést először olvastam, el se tudtam még képzelni, hogy hogyan fog mindez működni, ma pedig már azért nagyon sok helyen ez abszolút napi valóság. Ugye a mobiljaink, az okostelefonjaink egyre inkább eszközei a hétköznapi életnek, és nem csak a telefonhívásnak, meg az SMS-nek, és ilyen módon persze egyre inkább teret nyer ez az eszköz a fejlesztésben is. Aztán itt már mindenféle kalandozott tovább a gondolatom, eszembe jutott a game-based learning, eszembe jutottak a tanuló közösségek, és eszembe jutottak a szimulációs alapú tanulási folyamatok is. Gergőnek már előzetesen említettem, de azért szeretném elmondani, hogy hát ezt a diát megpróbáltam magyar nyelven készíteni, amikor az előadásra készültem, de azt gondolom, hogy nagyon sok olyan eszköz vagy jelző van benne, ami nagyon nehezen magyarítható, vagy hát egyszerűen nem használjuk a magyar megfelelőjét. Aztán eljutottam odáig is a gondolatomba, hogy ugye ahhoz, hogy ezeket az eszközöket használni tudjuk, ahhoz, hogy a tabletek, a mobilok tért nyerhessenek ezen a területen is, ahhoz ugye olyan szempontból is új megközelítésre van szükség, hogy milyen módon darabolom azt a tananyagot, hogyan teszem olyan módon feldolgozhatóvá, hogyha éppen a tanulónak 5 vagy 10 perce van a metrón egy egységet feldolgozni, akkor az se okozzon problémát, és azzal is haladni tudjon. Aztán persze, hát aki ismeri a munkásságomat, annak nem nagy meglepetés, hogy a generációs kérdések is eszembe jutottak, elég sokat foglalkozom ezzel a témával, és meggyőződésem, hogy generációs együttműködésről kell beszélni, és nem egy generációt valamiféle torz fókuszba helyezni, de hát, hogy egyre inkább ott van az igény, hogy a tanuló szeretne valamiféle kontrollt gyakorolni, és hatást gyakorolni a saját tanulási, fejlesztési folyamatára, már csak azért is, mert ugye az egyre újabb generációk ahhoz szoknak, hogy szinte mindenre tudnak már hatni, és abszolút kétirányú ez a kapcsolat. Hát a digitális benszülöttek és a screenagerek, ugye most mondhatnám, hogy baby boomer generáció, vagy XYZ, vagy veteránok, de éppen ezt a két kifejezést írtam ide fel. Azt gondolom, hogy a különböző generációk nagyon nagy hatással vannak arra, hogy hogyan fog kinézni az oktatásnak, a képzésnek, a fejlesztésnek a jövője. És azt gondolom, hogy megint csak együttműködésről kell beszélnünk, hiszen egy vállalati életben most akár 4, extrém esetben 5 generáció is egy időben jelen tud lenni. Abszolút napi kérdés vagy probléma, hogy Nálam van egy kis technikai probléma, a hangod az elment, nem tudom, te hallasz-e minket? Igen, szuper. Mármint az szuper, hogy ezek szerint akkor van egy technikai problémánk, addig igen, újra itt vagy. Most le vagy némítva, úgyhogy ha megpróbálod feloldani a némításodat, akkor azon... Most jók vagyunk? Igen, most abszolút hallunk. Most kétszer vagy bent az adásba, úgyhogy én most elnézést a technikai játékokért, de a másik fiókodat eltüntetem, így van, és akkor ismételten hozd meg, légy szíves a képernyőt, hogy lássuk a továbbiakban is. Oké, és hol tűntem el közben, abban segítesz? Hát az utolsó mondatot nem hallottuk igazából, legalábbis. Aha. Jó, szóval hogy csak arról beszéltem, hogy egy szervezetben az egy abszolút napi probléma jelenleg, hogy a skála egyik végén lévő kolléga esetleg még papírban, nyomtatásban, esetleg valamilyen felelős vezetőnek az aláírásával szeretné azt a tananyagot látni, a skála másik végén lévő kolléga pedig esetleg
már az e-learning módszertanát is kissé porosnak, vagy régiesnek gondolja. Úgyhogy én azt gondolom, hogy az együttműködés itt is nagyon fontos, hiszen a fejlesztésben is olyan eszközöket, meg olyan módszert kell találnunk, amivel valamilyen módon megszólítható az összes generáció. Aztán nem tudom, ezzel a kifejezéssel esetleg találkoztatok-e már. Ez a szó szerint annyit jelent, hogy bring your own device. Ugye állandó probléma vagy feladat az, hogy a felhasználókat a nagyvállalati lét az viszonylag lassabban követi le. Most eszembe jutott egy példa, amikor megkaptam az első BlackBerry készülékemet egy nagyvállalati pozícióban, és felfedeztem rajta az egyik nap, hogy van tiltva az MMS küldés és fogadás. És aztán hosszas mindenféle külföldi nyomozás, mert ugye az IT osztály nem helyben ült, hosszas nyomozás végén kiderült, hogy az a probléma, hogy amikor az első fényképezésre alkalmas mobilok bejöttek, akkor a biztonsági osztály megállapította, hogy ez komoly kockázat, esetleg kikerülnek adatok, és ezt a funkciót letiltották, és ugye azt nem sikerült lekövetni, hogy ezek a készülékek már internetezésre alkalmas és adatkapcsolattal rendelkező készülékek. Szóval, hogy nagyon gyakran van az a helyzet, hogy a kollégánk már esetleg egy modernebb eszközt használ, vagy másra van igénye, esetleg egyszerűen csak egy másik márkában hisz, mint ami mellett mi szervezetként elköteleződünk. Sok tengeren túli szervezetnél jellemző már ez a módszertan. Vedd meg, használd a saját eszközöd, és majd arra találunk módot, hogy a vállalat azt támogassa, és abban segítsen téged anyagi oldalról, hogy ugye a saját magad által választott eszközt használod munkacélokra is. Aztán persze ezen a logikán tovább haladva az applikációk, a játékok, ugye, ami sok-sok szálon összekapcsolódik, akár a szimulációs alapú tanulással, akár a game-based learning-gel, ez is eszembe jutott. És a formális tanulásnak az egyre nagyobb súlya. Ugye az elején említettem, vagy nem is az elején, talán itt a közepetáján, hogy ez a kontroll, amit szeretnénk gyakorolni a saját fejlődésünk fölött, ez nagyon sokszor hoz egy olyan hozzáállást, hogy már tudatos vagyok benne, hogy merre szeretném a karrieremet irányítani, és ennek érdekében én is teszek lépéseket, akár eljárok olyan meetupokra, vagy olyan találkozókra, ahol akár informálisan is, de tanulok, és sok esetben lehet, hogy nem is tanulok, hanem egyszerűen olyan inputok érnek, ami alapján újabb meg újabb ötleteim lesznek. Amikor olvastam egy történetet egy autótervező csapatról, ahol a főnök arra a gondolatra jutott, hogyha ugyanazokra az autótervező kiállításokra, meg bemutatókra járnak, ahova mindenki más, akkor nem olyan nagy meglepetés, hogy pontosan ugyanazokra az eredményekre és gondolatokra fognak jutni, mint az összes többi cég, és nagyon nehéz lesz megkülönböztetni magukat. Ezért elkezdte a szakértőit mindenféle lakberendezési kiállításra, Lego versenyre és játékkiállításra küldeni, és sok-sok olyan helyre, ahol mindenféle meglepő és új inspiráló élmény érheti őket, és talán valami különböző, mint ami általában. Meg vagy még, Gergő? Itt vagyok, és ja. Hallgatok egyelőre. Jó, oké, csak aggódtam, hogy esetleg megint megduplázódom, és elveszek az éterben. Szóval, hogy bárhol és bármikor, én azt gondolom, ez egy nagyon-nagyon fontos jelzője a jövőnek, erről is beszélhetnénk sokat, hogy ugye nem tudom, hogy ha most hirtelen a nézőinknek szegeznénk a kérdést, hogy mondjuk egy iPhone mióta létezik, akkor fel tudnák idézni, hogy 2014-et írunk, ez egy nagyon-nagyon kevés idő, nagyon rövid idő alatt nagyon robbanásszerű nagy változások történnek az életünkben technikai oldalról, és ez nagyon sok változást hoz. Nemrégiben írtam egy cikket ebben a témában, hogy mennyire gyorsulunk, vagy mennyire szaporodnak az ingerek, amik minket érnek, és 19 éves lány kommentálta a cikkhez, hogy
már ő maga is sokszor észreveszi, hogy a fogmosás közben is elolvassa még a mobilon a híreket, és akkor utazás közben is még megnéz valamit, és aztán a nap végén az az érzés, hogy semmire nem volt ideje, és semmit nem tudott elintézni, vagy nem olyan formában, mint ahogy szerette volna, és közben mégis egész nap történik valami, és hogy hogyan lehet ezeket az inger mennyiséget fókuszálni, vagy csökkenteni annak érdekében, hogy ne ezzel az érzéssel zárja az ember a napot. És hát ugye a közösségi média, megint csak ugye arról beszélünk, hogy minden tekintetben jó esetben már kétirányú a kommunikáció, és ez is természetesen hat ránk. Látjuk azt, hogy az ismerőseink, barátaink hogy állnak ezekhez a témákhoz, milyen eseményekre járnak, hol tanulnak, hol dolgoznak. Én azt gondolom, hogy ez is nagyban hat arra, hogy ez a folyamat hogyan is néz ki. Szóval, hogy amikor leültem azzal az A4-es lappal, akkor rengeteg dolog kavargott a fejemben, és akkor ennek mentén kezdtem azon gondolkozni, hogy mi is lehet itt a megoldás, és mit is hoz a jövő. Mire jutottál? Hát én egyrészt arra jutottam, hogy visszaváltok ide hozzád. Szóval arra jutottam, hogy nem lehet figyelmen kívül hagyni mindazt, amiben élünk, nem lehet figyelmen kívül hagyni azt, hogy azt mondják 2020-ra a mobileszközök lesznek az elsődleges internetelérési pontok. Nem lehet figyelmen kívül hagyni azt az 5 generációt, itt figyeltem az előbb, az egyik kommentelő felvetett a generációknak a témáját, és aztán utána jött is egy olyan válasz, hogy ugye most éppen ez van fókuszban, és éppen ez egy felkapott téma, aztán sokat írunk, meg sokat beszélünk róla, de hát amikor mi voltunk fiatalok, akkor is ugyanolyan volt a helyzet, mint az Y-generáció jelenlegi helyzete, vagy most már inkább Z. Én mindig el szoktam mondani, a generációkról beszélek, hogy én nem hiszek abba, hogy egy Y vagy egy Z generáció ilyen kiemelt fontossággal bír. Igen, éppen most ez van így előttünk, ez van a csőben, és ez tűnik ilyen óriási nagy változásnak, de pontosan emlékszem rá, amikor a dédnagymamám meglátta az apukám első sportcipőjét, amit drága pénzen vásárolt, és hát szegény, azt hiszem, lábon kihordott egy szívinfarktust, mikor rájött, hogy tényleg ezért pénzt fizetett apukám, és ez színes foltokból van összevarva, és ebből ki fog menni az utcára. Szóval azt gondolom, hogy mindig éppen az a változás tűnik nagynak, ami éppen előttünk van. Hát ami már túl vagyunk, az már nem annyira, de ettől függetlenül hiszek abban, hogy vannak generációs különbségek, meg vannak jellemzők, és abban is, hogy ez nagyban hat egy szervezeti közösségre, és nagyban hat arra, hogy ők hogyan dolgoznak együtt. És nem is azt gondolom, hogy ez ellehetetlenít, hanem szerintem a legrosszabb az, amikor egyszerűen egy olyan eredményt hoz, hogy bizonyos részei a csoportnak ignorálják egymást, nem értik egymást, olyan távol vannak esetleg egymástól, úgy érzik, hogy nem is beszélik egymás nyelvét, és mi a baj ezzel? Nekem az a bajom ezzel, hogy az egy Excel cellába sincs beírva, nincs odaírva, hogy ha a baby boomer meg a Z-generációs kolléga jól tudna együttműködni, akkor mekkora versenyelőnyt jelentene az nekünk, mert az egyiknek a hatalmas tapasztalata, a másiknak a friss technikai tudása mondjuk létrehozna egy olyan megoldás kombót, ami mondjuk messzire repíteni az egész vállalatot. És hogy ezek olyan rejtett veszteségek, amiről sokszor nem is tudunk. Úgyhogy szerintem a generációs téma nem egy ilyen alapjaiban mindent megmozgató és kiemelt legfontosabb témakör. Inkább azt gondolom, hogy egy vetülete a szervezetnek, de fontos vetülete. Azt gondolom, hogy vezetőként, HR-esként ezt kell tudni megismerni, hogyha valami nem megy magától jól, akkor lehessen vele foglalkozni. És amikor én ezzel a témával foglalkozom egy szervezetben, akkor mindig azt szoktam kérni a folyamat végén, hogy egyetlen vállalást, egyetlen lépést határozzon meg mindenki, hogy mit fog másként tenni. És csak egy rövid sztori, ami szerintem örök élmény marad, hogy néhány héttel később egy baby boomer kolléganő felhívott, és elmesélte, hogy nem is nagyon értettem, miért kell ezzel a témával foglalkozni, meg persze most éppen ez a sláger eljött a képzésem, mondta neki a főnöke, hogy kell.
És hogy amikor a végén azt kértem, hogy egy dolgot, egy lépést jelöljön ki, akkor azt találta ki, hogy van neki egy Y-generációs kolléganője, aki mindig ott zsizsek körülötte, meg ötletel, meg mutogat ilyen makrókat, meg mindenféléket, és akkor azt gondolta, hogy jó legyen az, hogy figyelni fog erre a lányra, leül vele, és megnézi, hogy van-e valami közös projekt lehetőség. És hogy volt egy olyan feladat, ami havi nettó kettő munkanapot vett el két embertől, és hogy ők összeültek, ugye az ő fejében ott volt minden tudás, tapasztalat, ami csak kellett. Az Y-generációs kolléganőben ott volt sok-sok friss technikai tudás, és csináltak egy olyan megoldást, amivel hát a Baby Boomer kolléganő elmondása szerint 30 percre sikerült ezt a két embernek nettó 2 napos munkát lecsökkenteni. Azt mondta, hogy oké, akkor most már érti, hogy miért kell ezzel a témával foglalkozni, és miért volt jó az, hogy egy picit tudatosabb lett ebbe a témába. Szóval tényleg azt gondolom, hogy ez nem valami őrületesen kiemelt és elsődleges fontosságú dolog a szervezetek életében, csak egy vetület, mivel ha nem foglalkozunk, akkor abból jöhet sok veszteség esetleg. Hogyha már elővettük így konkrétan a generációs témát, akkor engedd meg, hogy az Andrew kérdését elővegyem. Jó, nyugodtan. Megjelölöm, hogy erre most válaszolunk. Azt kérdezi, hogy a technika vívmányainak fejlődésével a generációs sokszínűség nő, vagy csökkenthető? Hú, de jó kérdés. Hát azt gondolom, hogy magától a technika vívmányaitól se nem nő, se nem csökken, de ha helyesen alkalmazzuk, akkor szerintem nagyon jól csökkenthető. És hogy csökkenthető, hogyha jól tudom bevonni és összekapcsolni a különböző generációkat. Hogyha nem teszem önmagában értékké azt, hogy mondjuk az egyik abban jó, hogy nem tudom, ért a legfrissebb eszköznek a használatához, és nem ugyanez ebben az időben, bocsánat, megjelent itt nekem egy felirat, hogy valamilyen kapcsolat nem sikerült, és megijedtem, hogy újra elveszek. Szóval, hogyha egyik generáció se érzi úgy, hogy leértékelődött a tudása, és egyik sem fel, hanem van egy jó együttműködés, akkor a technika vívmányai nagyon jól tudnak előrevinni. Miért mondom ezt? Például dolgozom olyan szervezettel, ahol olyan tanulóközösségeket hoztak létre, ahol minden héten valaki más hoz témát, és az egyik héten hozza az Y-generációs azt, hogy nem tudom, a linket vagy a Skype-ot hogyan lehet üzleti felhasználásra bevetni, a másik héten meg hozza az egyik baby boomer kolléga azt a témát, hogy az elmúlt 25 év tapasztalatából mit tart megosztásra érdemesnek. Tehát, hogyha tudunk olyan kultúrát teremteni, ahol mind a kettő érték, és nem mondom az egyik kárára azt, hogy a másik értékesebb, a másik jobb, a másik fontosabb, akkor létrejön egy tök jó együttműködés, annak van egy jó eredménye, és a vége az, hogy a fiatalabb és tapasztalatlanabb sokat tanult az idősebb, tapasztaltabb kollégának az ismereteiből, a tudásából, és ő is tudott átadni. Ehhez két partner kell, tehát ez mind a két oldalnak nyitottnak kell lenni. Nekem is arra, hogy mondjuk esetleg 25 év után ide jön valaki, és a második napján lehet, hogy tud nekem tanítani valamit, meg neki is, hogy ne úgy érkezzen be a szervezetbe, hogy jöttem, mindent tudok, és megváltam a világot, nem vagyok kíváncsi arra, hogy aki itt van 25 éve, az mit tud. Szóval szerintem eszköz önmagában nem tud erre hatni, eszközöknek a helyes meg jó használata az viszont nagyon jól. Nagyon érdekes, amit mondtál, és egy picit visszaugranék a diádon a legutolsó kis dobozkára, amit behoztál, amit social médiának hívunk, ami igazából nekem a tapasztalatom a generációk együttműködésében az leginkább az, hogy kvázi ilyen silóként működnek ezek a generációk. Tehát igazából nincs egymás között kommunikáció, vagy nagyon minimális a kommunikáció, kvázi ilyen tévhitek és bizalmatlanság van a generáció tagjai között, és abban a pillanatban, hogy sikerül egy olyan közeget létrehozni, ahol ez a bizalom képes felépülni, onnantól kezdve nincs valójában generációs különbségről szó, és én például az egyik ilyen fontos dolognak éppen a közösségi hálózatokat láttam, akár vállalaton belüli, tehát enterprise szintű megoldásban, ahol
nagyon kevés idő van egy vállalaton belül a munkavégzés során arra, hogy emberek csak úgy kötetlenül beszélgessenek, megismernék egymást, mert nagyon sokan szerették csapatépítő tréningekkel azt a látszatot kelteni, hogy ez működik, de nem egy-egy alkalommal építhető szerintem, hanem ez egy hosszú folyamat, és olyan kommunikációs csatornák, amelyeket akár a közösségi média használatával ma már be lehet vetni, képesek megteremteni ennek a lehetőségét, és képesek azt megteremteni, hogy legyen bizalom a két generációban, ahogy a te példád is elmondta, hogy valami megmozdított ebbe az irányba, és lehet kiépíteni egy kommunikációt. És hogyha van kommunikáció, és van bizalom, akkor lesz együttműködés ebben a generációk között. És a technológia szerintem lehetőséget teremt, tehát mind a két oldalra játszik, tehát pluszos is, meg mínuszos is. Nyilván a pluszos része az, hogy amikor használják, és mindkét fél használja az adott technológiát viszonylag bátran, akkor az egy elősegítő folyamatot indít be. Ha viszont leginkább az idősebb generáció az óckodik a technológia használatától, mondjuk azt, hogy egy digitális bevándorló, vagy ilyen értelemben még inkább elutasítja, akkor meg még inkább növeli a generációs sokszínűséget, mert hogy nem tud bekapcsolódni abba a beszélgetésbe, abba a folyamatban, amiben a fiatalok vannak. Úgyhogy talán pont ez az egyik nagyon fontos dolog, hogy a generációs különbségeket úgy első körben megpróbálni csökkenteni, hogy a fiatalok megtanítják használni jól és ügyesen és egyszerűen az idősebb generációt a technológiára, amelynek segítségével létrejön egy olyan kommunikációs platform, amelyen megismerhetik egymást és felépíthetik a bizalmat egymással szemben, és utána úgyis magától fog működni a dolog. Legalábbis nekem eddig ezek a tapasztalataim, és ahol ezt nagyon jól látszik, az a LinkedIn. Én a LinkedIn-en ezt eléggé konkrétan látom, még a magyar nyelvterületen működő kapcsolatoknál is, hogy bizony nem jelent problémát generációk közötti különbség, hogyha van bizalom egymás iránt, és van kommunikáció ezekkel a csoportokkal. Én azt gondolom, hogy azért nagyon jó dolog az, hogy beszélünk generációs kérdésekről, mert megvan az a felismerés, hogy egyáltalán van ilyen, és van generációs szempontból különbség közöttünk, és onnantól kezdve talán ez a legtöbb, amit a témában, vagy a legnagyobb hatású dolog, amit ebben a témában tehettünk, vagy tettünk. Nagyon sokszor mondom azt vállalati oldalon is, hogy teremtsünk rá alkalmat, beszélgessünk róla, nézzük meg, hogy nálunk milyenek a különböző generációk, és már lesz benne egy tudatosság. Szóval, hogy nem olyan őrült nagy dolog, ez egyszerűen adjunk rá lehetőséget, hogy az emberek beszéljenek erről egymással. Nagyon sok félre sikerült, meg nagyon sok nem jó próbálkozást is láttam, mert hogy körül a téma körül is sok az érzés, meg akár az indulat. És azért mondom már mindig, hogy szerintem nem lehet egyetlen generációt sem így fókuszba helyezni, mert nyilván az Y se szeretné azt érezni, hogy egy ilyen, nem is tudom, egy ilyen fémasztal tetején ül, és akkor csipesszel nézegetik, hogy nem tudom, az ő füle is olyan, mint a többi generációé, tehát itt senki nem akarja érezni magát. Mindenki azt szeretné látni, hogy amit ő tud, az értékes, és hogyan tud ebben még esetleg tovább lépni, vagy fejlődni. Ennek a lehetőségét kell, azt gondolom, megadni, és akkor nagyon jó eredmény tud születni. Köszönöm. Még itt a Kenész Gyuri egy hozzászólást tett a dologhoz, azt mondta, hogy Gergő, az affinitás a technikához nem generációs kérdés, és ezzel én maximálisan egyetértek. Mert hogy ugye is beszéltünk erről már korábban éppen a Personal Hungary, vagy annak környékén, hogy az Alanyhújtos Nextáros rendezvény kapcsán, hogy ugye a generáció az nem feltétlenül jelent konkrét életkort, tehát az egyfajta beállítottságot jelent inkább, és ebben az értelemben igaza van a Gyurinak, hogy attól, hogy valaki idősebb, attól még beállítottságában jobban hasonlíthat egy fiatalabb generációra, és ebben az értelemben valóban nem a generációs kérdés az, hogy affinitása van a technológiához. De ha a generációs kérdést mint szemléletnek, mint jellemző szemléletet, életkor csoportra jellemző, korcsoportra jellemző szemléletet vizsgáljuk, akkor viszont igaz, hogy bizony vannak olyan korosztályok, az idősebb korosztály, és Gyuri ebbe tartozik, és mégis nagyon erőteljesen technológiaorientált. Nála a szemlélet alapján kell elkülönítenünk a generációkat ahhoz, hogy azt mondhassuk, hogy van affinitás, vagy nincs affinitás, vagy ezek jellemzőek rá, vagy azok jellemzőek rá.
Abszolút egyetértek. Én is szoktunk is játékos tesztet vinni a résztvevőknek arra vonatkozóan, hogy nézd meg, hogy akkor mely generációnak a jellemzői leginkább igazak rád. És hát nyilván nagyon-nagyon sokszor előfordul az, hogy akár mind a 4 jelenleg aktív generációból van olyan jellemző, ami igaz rám is. Én azt szoktam mondani, hogy általában ezek azok az emberek, akik nagyon könnyen, tehát nem is értik, hogy mi lehet a probléma abban, hogy megtalálják a többiekkel a hangot, hiszen sok olyan jellemzőjük meg tulajdonságuk van, amiben hasonlóak egyik vagy másik generációhoz. De hogy nem vagyunk mind ilyenek, van olyan, akire csak egyik vagy a másik generációnak a jellemzői lesznek igazak, és egyébként egy Gyurinak a másik kommentjével is egyetértek, ugye azt írt, hogy a generációs sokszínűség egy konstans tényező, ami évezredek óta létezik, csak éppen mostanában kaptak rá a publikálására. Ha elég öregek vagytok, akkor emlékezhettek arra, hogy milyen volt fiatalnak lenni, pont olyanok voltunk, mint az úgynevezett Y generáció. Szóval ehhez meg azt mondanám el, hogy életszakaszokban nagyon sok hasonlóság van. Én azért azt nem hiszem, hogy egy Y-generációs fiatal mindenben olyan, mint mondjuk egy baby boomer fiatal volt. Igaz, hogy életszakasz tekintve nagyon sok lesz a hasonlóság. Alapértéket, meg egyszerűen, ha csak a körülményeket, a szocializációt nézzük, azért nagyon sok változás van, de hála Istennek nagyon sok hasonlóság is, úgyhogy éppen ezt teszi lehetővé azt, hogy ez aztán egy jó együttműködés legyen, meg hát az ilyenfajta így gondolkozó emberek teszik lehetővé azt, hogy lehessen megérteni egymást, meg lehessen felfedezni azt, hogy a generációs kérdés is tényleg, most már sokat mondom, csak egy vetülete a szervezetnek. Én mindig azt szoktam mondani, hogy még horoszkópból is több van, mint generációból. Tehát hogy azt se gondoljuk, hogy 12 kategóriába osztható az a néhány ember, aki a Földön él jelenleg. Hát nyilván azt se gondoljuk, hogy 5 generációba elosztható a jelenlegi munkavilágába tevékenykedő embermennyiség, úgyhogy nyilván ez csak egyfajta iránymutatás, és ahhoz, hogy generációkról beszéljünk, elkerülhetetlen, hogy egy kicsit sematizálunk, egy kicsit átlagokat, meg általánosításokat kell, hogy megfogalmazzunk, ami aztán nyilván nem fog lefedni mindenkit, hála Istennek. Szuper, szerintem kiveséztük a generációs témakört. Menjünk szerintem tovább a prezentációdba, van még egy bő fél óránk, egy szűk fél óránk, és vannak olyan kérdések, amik érkeztek, amelyek a későbbi diáidhoz kapcsolódnak, úgyhogy ha megosztod újra a prezentációdat, akkor tudunk tovább menni a gondolatvilágodban. Tehát ott voltunk, hogy ugye van egy ilyen széles körű módszertani mix. Igen. Ugye? És akkor azt mondod, hogy ez a módszertani mix az, amelyet te végig gondoltál, és akkor ezen futsz most végig nagyjából, vagy emellé teszel még néhány olyan gondolatot, ami ezen túl érdekes. Igen. Szóval, ahogy említettem, tényleg azt mondja, 2020-ra a mobil lesz az elsődleges internet elérési eszköz. Én azt gondolom, ezt nem lehet figyelmen kívül hagyni. Igen, kiveséztük itt a generációs kérdéseket is, meg közben érkezett egy olyan kérdés is, láttam, hogy honnan gondoljuk, hogy nem tudom, fognak majd az egyes generációk, nem tudom, a metrón tanulni éppenséggel. Én azt gondolom, hogy... Várj egy picit, csak akkor álljunk meg itt. Zsolt kérdése volt az, és akkor felolvasom, hogy miért feltételezi Andrea, hogy utazás közben tanulni fognak. Erre sokan szoktak hivatkozni a mobile learning esetében, de semmivel sem lehet alátámasztani, legalábbis jelenleg, kérdezi Jenei Zsolt. Mit gondolsz akkor te erről? Én azt gondolom erről, hogy egyre kevésbé válik el a tanulás, a formális tanulás, meg minden egyéb tevékenység. És azt gondolom, hogy onnantól kezdve, hogy valaki ül a metrón és olvassa a híreket, és mondjuk nem az Indexen olvassa a híreket, hanem mondjuk a Facebookon olvassa azokat a híreket, ahol már egy válogatott, egy szűrt anyagról beszélünk, hiszen az ő érdeklődési körének megfelelő oldalakat lájkolta, azoknak a hírei mentén fog a világról tájékozódni, akkor már egy csomó ponton tanul. És hogy azt gondolom, hogy onnantól kezdve, hogy mondjuk egy kiválasztási szakember használ egy applikációt arra, hogy megszűrje a jelölteket, onnantól kezdve igen, bármikor oda fog kattintani, bármikor fog játszani azzal a játékkal, bármikor fog azzal tovább haladni, és igen, abszolút elképzelhető, hogy
nem is tudatos, tehát nem arról van szó, hogy felült a metróra, és azt gondolja, na most akkor jól fejlem magam, mert van 10 percem a Deák térig, hanem egyszerűen éli az egy életét, és ahogy megszokta, veszi a telefonját, elolvassa a híreket, rákattint azokra az applikációkra, amikkel dolgozni, játszani, bármi egyebet szokott, és innentől kezdve azt gondolom, hogy a metró az nyilván csak egy ilyen idézőjeles helyszín, mert hogy inkább a bárhol és bármikor gondolatot térnék vissza, hogy annyira nem kötött már a technológia ahhoz, hogy majd hazaérek és bekapcsolom az asztali gépemet otthon, hogy igen, fog ő tanulni bárhol és bármikor. Nagyon érdekes egyébként a feltevés. Zsolt egyébként egy kicsit trükközik, mert éppen ő mobil tanulási megoldásokat fejleszt jelenleg, úgyhogy nyilván ezért is hozta fel a kérdést nekünk provokatívan. Az, hogy utazás közben tanulni fognak az emberek, ez szerintem egy nagyon izgalmas kérdés abból, hogy nyilván ez egy kiragadott példa, egy nagyon szélsőséges, kicsit provokatív megközelítése, amit sokszor szoktunk mondani. Amit te mondtál, abból nekem azt csengett ki, amit én is többször már jeleztem, meg beszéltünk róla, hogy alapvetően a mobil tanulás az nem attól érdekes igazából, hogy mobilis, hanem attól érdekes, hogy amit te is mondtál, hogy bárhol, bármikor lehetséges, nem vagy eszközhöz kötve, vagy nem vagy oda kötve valamihez, és abban az értelemben, ahogy a tanulásról beszélünk, hogy formális vagy normális, nyilván a nem formális tanulási szokásoknak lehet egy eszköze az eszköz, amiből a mobilból, és azokat a példákat, amiket Andi említett, aki most egy picit technikai probléma miatt remélem minél gyorsabban visszatér, de addig én megválaszolom. Tehát azok amiket említett, hogy információgyűjtés, a munkavégzés során történő informális tanulási megoldások, azok a mobilra is alkalmazhatóak, és egyre inkább fognak terjedni valamilyen formában, ahogy értelemszerűen a mobilt használó generáció egyre erőteljesebben lesz jelen a munkaerőpiacon, úgy fog egyre erőteljesebben bekapcsolódni itt a mobil eszköz, illetve az mobil eszközre optimalizált tartalmak és kommunikációs csatornák a tanulásba. Krisztina kérdezte, és akkor itt meg is jelölöm, hogy ha igaz az, hogy társadalmi szinten megfigyelhető, hogy az életünk egyre több szinterén használjuk a technika vívmányait, akkor milyen sikerkritériumok kellenek a vállalati működésben ahhoz, hogy nagyobb teret nyerjenek a képzésben is ezek a megoldások? Én azt gondolom, hogy ehhez a folyamathoz arra van szükség, hogy a vállalatok ahogyan digitalizálják a folyamataikat, és ahogyan egyre több digitális eszközt használnak, és hogy a belső kommunikáció egyre inkább a digitális csatornákra terelődik, azok a vállalatok, meg azok a szervezetek, ahol szükségesnek látják, vagy ahol érzik azt, hogy a fejlesztésnek is át kell térni ezekre a csatornákba, hogy közelebb kerüljön a napi munkavégzéshez, tehát hogy a munka és a tanulás az összhangba kerüljön, akkor azoknak szükséges, hogy ezeket az eszközöket beépítsék a fejlesztési csatornáikba, és hogyha ezek sikeresek, akkor gyakorlatilag kommunikáció szinten is ugyanúgy a digitális eszközökkel fogunk tudni együtt dolgozni, és a tanulás során is úgy tudnak majd szerepet kapni, ahogy a munkavégzés során, tehát hogyha a munkavégzés során használt eszközrendszerrel történhet a tanulás, a tudásmegosztás, az információszerzés, akkor fog áthelyeződni leginkább a nem formális tanulás ebbe a közegbe. Oké, rendben, akkor én vissza is osztom ide nekünk, hogy ti is lássátok, amit én. Jaj, de nem, most nem jó helyen vagyunk, bocsánat. Odalapozol, és akkor már is tudjuk folytatni. Egy pillanat, itt a nem megfelelő gombot nyomtam. Szóval, hogy igen, én arra jutottam, hogy rengetegféle eszköz, meg nagyon sokféle dolog van itt körülöttünk, de valahogy én mindig ugyanahoz a gondolathoz jutok vissza, az én kis titkomhoz, hogy hát én nem hiszek módszerekben. És
talán egy kicsit provokatív kijelentés, de mindjárt elmagyarázom, hogy hogyan értem ezt. Én azt hiszem, hogy fejlesztő szakemberként az a feladatunk, vagy nem is csak fejlesztő szakemberként, vezetőként, HR-esként, fejlesztő szakemberként az a feladatunk, hogy ismerjünk minden lehetőséget, ismerjünk minden eszközt, ismerjünk minden körülményt, ami hat ránk. És ezek közül csak egy, ahogy említettem az előbb, a generációs kérdés, és nagyon-nagyon sok minden van még más azon kívül a tarsolyban, amit tudni, megismerni kell. És én azért intek mindig óva mindenkit attól, hogy önmagában módszerekben kezdjünk el hinni, mert szerintem az nagyon sok szempontból a folyamatnak a vége, vagy inkább a közepe. És az a tapasztalatom, hogy tényleg akinek kalapács van a kezébe, az tényleg minden szögnek lát. Lehet belehavarodni egy-egy eszközbe, és most szándékosan nem mondok semmilyen nagyon konkrét példát, és akkor az ember mindenhol annak a helyét keresi, azzal a szemmel néz egy szervezetre, hogy már egy picit azt keresi, azt kutatja, hogy talán nem is tudatosan, hogy annak a módszernek, annak az eszköznek, hogy hol van a helye, vagy hogyan használható. És én ezért mondom mindig, hogy én nem hiszek módszerekben, pláne nem üdvözítő módszerekben, mert az csak torzít a világlátásunkon. De ha már ennyit beszéltem arról, hogy mi az, amiben nem hiszek, akkor én ezért szeretném azt is elmondani, hogy mi az, amiben hiszek. Van egy jó régi mondás, biztos ismeritek, hogy nem az üzletedet építed, vagy fejleszted, hanem embereket építesz, vagy fejlesztesz, és majd aztán ők fogják a bizniszedet, a célodat, a szervezetedet építeni, fejleszteni, vagy megvalósítani azokat a célokat, amiket kitűztél. Jó régi gondolat, és azt hiszem, hogy még mindig abszolút igaz, és ezt nem szabad elfelejteni, hogy emberekről beszélünk, és éppen ezért én megoldásokban hiszek. Több mint 16 éve foglalkozom emberekkel, dolgozom HR és fejlesztési területen. Nem láttam még két egyforma helyzetet, de azt hiszem, hogy valószínűleg bármelyik ötök ülne itt a helyemben, és beszélne most ugyanezt mondanátok el. Éppen ezért, amiben én hiszek, az 4 nagyon egyszerű alap mentén, vagy elv mentén épül fel, és nekem ez a gondolat, vagy ez a 4 dolog rendezi mindazt a nagy kavalkádot, amiről mostanáig beszéltünk, mindazt a sok-sok mindent. Az egyik az, hogy folyamat jellegű fejlesztésben hiszek, nem hiszek akciószerű fejlesztésekben, nem hiszek abban, hogy lehet nem jól előkészíteni, nem jól utókövetni, és mégis eredményt elérni. És mindig szoktam mondani, hogy talán némi ilyen közös önkritikát gyakorolhatunk, mint fejlesztői szakma, hogy igen, 2014-ben is rendre vannak még olyan szervezetek, ahol meglepetésként éri a szervezetet, a résztvevőket az, hogy valóban előkészítünk, hogy valóban felkészülünk, hogy valóban interjúzunk, hogy valóban oda-arra a helyzetre építünk megoldást. Én csak ebben hiszek, én azt gondolom, hogy ez az a megközelítés, amivel megtalálható aztán az eszközöknek a jó helye, és nem fordítva. Ugyanezen a gondolatmeneten végighaladva tényleg a pontos diagnózisban hiszek. Azt hiszem, hogy sokszor előfordul az, hogy nem pontosan tudjuk, hogy mi az az alap, amire a házat építjük, és akkor szerintem nincs ok csodálkozni, hogyha az a ház esetleg összedől. Szóval a kiindulási alapnak a felmérés, a pontos képnek az ismerete, az én azt gondolom, hogy egyszerűen elhagyhatatlan. Aztán a bevonás meg az egyensúly, ha emlékeztek, beszéltünk az előbb arról, hogy mennyire akar a résztvevő hatni arra a folyamatra, amiben van, és aktív részese lenni annak a fejlesztési folyamatnak, aminek ő a szereplője. Én azt gondolom, hogy fejleszteni nem lehet úgy, hogy az valaki megtörténik. Csak úgy lehet, hogyha ő abba partner, hogyha ő abba érdekelt, hogyha ő azt megértette, ha ő azzal valamilyen szinten tud azonosulni, akár úgy, hogy megtalálja benne a saját érdekeit, vagy a saját motivációját. Úgyhogy
Összesen ennyi a nagy titok, hogy szerintem nincs titok. Szerintem egyszerűen pontos helyzetelemzés alapján felépített egyedi megoldásban van minden fejlesztési helyzetben a kulcsa a szituációnak, ezzel lehet jó eredményt elérni, és mindaz, amiről beszéltünk, az a rengeteg sok dolog, az tényleg ennek az eszköze, ebben segít minket, vagy épp hátráltat, ehhez igénybe vesszük, vagy épp körülményként figyelembe vesszük, de én azt gondolom, hogy nem szabad, hogy ezek irányítsanak bennünket. Szoktam mutatni... Bocsáss, egy pillanatra visszatérhetnünk az előző diádra, mert eszembe jutott, hogy azt hiszem egy hónap, vagy másfél hónappal ezelőtt volt egy hangoutunk, amit a Sipos Sanyival a Shape HR-től csináltunk, és alapvetően egy ilyen, az volt a kérdés, hogy trénerek, vagy nem trénerek, vagy a digitális tanár, vagy robottanár, ugye ez volt a címe, hogy robottanárok és elektronikus készségfejlesztés, és ott jött föl ez a kérdés, hogy jelen pillanatban, amikor egy vállalati képzési vagy fejlesztési folyamat elindul, akkor nagyrészt a diagnózis az nem feltétlenül pontos a megrendelő részéről, sőt igazából sok esetben igazából fogalma sincsen, hogy mi a probléma, látja a problémát, ehhez képest megrendel valamilyen fejlesztést, de valójában azt kéri a trénertől, vagy azt kéri a beavatkozó vagy a szolgáltatótól, hogy hát próbálja meg diagnosztizálni, hogy mi is a probléma, és utána próbálja meg azt a fejlesztést megoldani, ami nyilván be van csomagolva valamilyen ilyen keretbe. Hát, hogy sokszor jelenik meg, amit mutattál itt az ábrán, és oda is kapcsolok, hogy a diagnózis az hol van, tehát hogy az a fejlesztési folyamatnak az eleje, és megelőzi-e azt a pillanatot, mielőtt eldöntjük, hogy mit fogunk csinálni, vagy pedig az a fejlesztési folyamatnak a része véleményetek szerint, mert ugye itt volt egy olyan kérdés, hogy nyilván egy elektronikus képzési vagy fejlesztési megoldás az elég konkrét, mint egy szoftver, tehát azon nem lehet úgy általában valamit csinálni, van néhány ilyen, mint az Excel, de nyilván ott ezek mind célszoftverek, ha így nézzük a digitális megoldásokat, és hogyha rossz a diagnózis, amire ugye azt adott gyógyszert, azt adott eszközt akarjuk használni, akkor nyilván nem lesz hatékony. És miután az a kényelmes állapot fönnáll a megrendelőknél, hogy megbízunk egy céget, aztán ő majd nagyszerűen megmondja nekünk, hogy amit megrendeltünk tőle, tulajdonképpen nem is arra volt szükség, de ő ezt megoldotta, ahogy tudta. Ezáltal ugye átteszi a felelősséget bizonyos mértékben a szolgáltatóra is, meg bizonyos mértékben a saját maga kockázatát növeli azáltal, hogy igazából fogalma sincs, hogy mit és miért rendel meg. És ugye itt elveszik az a fajta lehetőség, hogy lehet, hogy van egy nagyon jó digitális megoldás, ami a célcsoportnak is egyébként jobban megfelelne, de mivel nem képes megfelelően diagnosztizálni, ezért igazából egy ilyen generál source megoldást ad, amit utána vagy megold, vagy nem old meg rendesen a szolgáltató. Szóval ezt a diagnózist, ezt mennyire látod a folyamatnak, hogy melyik térfélen látod ezt a diagnózist? Hú, nagyon örülök, hogy felhoztad ezt a témát, mert nagyon szívesen beszélek róla. Én azt gondolom, hogy a diagnózis az a fejlesztésnek a része, nem azért, mert hogy már akkor tudjuk, hogy mit fogunk csinálni, mert akkor minek a diagnózis, vagy akkor az csak egy névleges dolog, hogyha már egyébként kész a tematika is, ma azt is leadtuk az ajánlatba, de egyébként még csak most fogunk diagnózist csinálni, hanem azért gondolom, hogy a diagnózis egy nagyon-nagyon fontos része, mert orientálja a résztvevőket, mert bevon, mert segít beépíteni azokat az ötleteket, ami a résztvevőktől jön, de akkor lehet, hogy egy kicsit vissza is váltok ide magamra, hogy közben az ábrákat nézzétek. Szóval, hogy ez a szakasz, a diagnózisnak a szakasza, az én azt gondolom, hogy iszonyú szerves része a fejlesztési folyamatnak. Mit tesz lehetővé, ha jól csinálom? Lehetővé teszi azt, hogy amikor oda megyek és elkezdődik a úgymond érdemi munka, tehát a fejlesztési folyamat, akkor a résztvevők már régesség a fedélzeten vannak, már velem vannak, már tudják, hogy mi a cél, sőt, hát nem csak tudják, hanem hatottak rá. Nem arról van szó, hogy az amúgy kevéske fejlesztési időből hosszú órákat, nem tudom, jégtöréssel, meg közelebb jutással kell eltölteni, hogy elérjünk odáig, hogy igen, fejlődni akarunk, és ezt együtt csináljuk,
ezen a szakaszon már régességen túljutottunk. Nagyon érdekes jelenség, amiről beszélsz. Múltkor azt mondtam az egyik ügyfelemnek, hogy mi nem szeretünk cukik lenni. Én nagyon-nagyon mérges vagyok, amikor valaki azt mondja, amit gondol, hogy esetleg az ügyfél vagy a szervezet hallani akar, mert szerintem hatalmas károkat lehet vele tenni. Igen, azt gondolom, hogy fejlesztő szakembernek feladata, hogy amikor oda megy és azt mondják neki, hogy gyere már, légy és csinálj egy asszertív kommunikációs tréninget, és a diagnózis szakaszában azt látja, hogy igazából mondjuk felelősségi körök nem tiszták, és valami egészen más témával kellene foglalkozni, akkor akár azt is kimondja, hogy neked erre a képzésre nincsen szükséged. Akár annak az árán, hogy ő most nem fog kapni megbízást. Ő most itt nem fog mondjuk pénzt keresni. Nagyon érdekes, amit mondasz, mert pont ez az, amit én próbálok pedzegetni, hogy a diagnózis az egy tanácsadói feladat-e, és hogy az a fejlesztésnek melyik szakaszában van. Tehát nyilván az egy tanácsadói tevékenység, amit az ügyfél érdekében végzel, hogy ő nagyon pontosan legyen képes a beszerzését utána megvalósítani. De én azt láttam, hogy nagyon sok esetben összecsúszott a diagnózis is ugyanúgy a szolgáltatás része, meg utána a fejlesztés is a szolgáltatás része, és így alapvetően nem ugyanaz a helyzet az ügyfél oldalán, hiszen ahogy te is mondod, nagyon kevesen vannak, akik bevállalják azt, hogy figyelj, neked nem erre van szükséged, és amire szükséged van, ahhoz meg én nem értek. Viszont ajánlanék valaki mást. Ez valahogy én itthon nem érzem ezt a folyamatot elég erősnek, és ezáltal pont, hogy a megrendelők hozzák magukat abba a helyzetbe, hogy anélkül, hogy igénybe vennének tanácsadást, ahhoz, hogy ők nagyon konkrétan tudjanak diagnosztizálni, és utána a megrendelést arra megfelelően lefolytatni, ahelyett ők már konkrétan a megoldásszállítóval beszélnek, és konkrétan a megoldásszállítótól várják a diagnózist, és ezt én egy picit rossz folyamatnak tartom, nyilván nem a megoldásszállítók szempontjából, hanem az ügyfelek szempontjából, mert elesnek attól a lehetőségtől, hogy egy komplettebb, konkrétabb versenyeztetéssel egy jobb megoldást találjanak, vagy a legjobb megoldást találják meg, amire nekik szükségük van. Ezzel szemben meg nyilván nagyon kevés olyan fejlesztő cég van, aki nagyon széles repertoárral rendelkezik, és mind tartalmilag, mind módszertanilag gyakorlatilag ezeket a feladatokat nagyjából meg tudja oldani. Hú, megint nagyon jókat mondasz. Én azt gondolom, hogy ez nagyon-nagyon fontos fejlesztői felelősség. Hát miről beszélünk? Fejlesztő szakemberek vagyunk, az a dolgunk, hogy fejleszünk, és hogy ezt a csodálatos magyar kifejezést használjam, az is feladatunk, hogy edukáljuk a megrendelőinket. Tehát, hogy igen, azt gondolom, hogy sok minden van, amiben fejlődniük kell, amiben lehet tőlünk tanulni. Nekünk meg sokszor kell azt megérteni, hogy hát nem hiába ez a mi szakterületünk, ehhez mi értünk. Igen, érthető, meg emészthető formában kell átadni, hiszen mi meg nagyon sok mindenhez nem értünk ahhoz, amihez meg ők nagyon klasszul, és azért csinálják jól a saját bizniszüket. De hogy igen, bizonyos fokig a feladatunk, hogy fejlesszük őket, mindig az a tapasztalat, hogy ami nehezen megfogható, nem arról van szó, hogy légy szíves, vegyél meg egy 9 üléses coaching folyamatot, mert a felsővezetődnek, vagy a bármelyik kollégádnak erre van szüksége, vagy hogy 2x2 tréning napban ezen a skillen dolgozzunk, hanem valami bonyolultabb, összetettebb folyamatról beszélünk, akár csak arról, hogy nem tudod még megrendelni, mert még a diagnózis szakaszon nem vagyunk túl, nem fogjuk tudni megmondani, hogy mire van szükséged, és arra mi a megoldás, egyáltalán mi vagyunk a megoldás, akkor az sokszor lehet ijesztő, vagy idegen, vagy új, de szerintem ezzel nincs baj, hát el kell mondani sokszor, beszélni kell róla, és hogy előre kell lépni benne. Úgyhogy én erről a témáról ezt gondolom, csak közben itt elolvastam a Zsoltnak a kommentjét, és igen, szívemből szól. Én is nagyon sokszor találkozom cuki trénerekkel és fejlesztőkkel. Oké, akkor menjünk is tovább egy picit, és a módszerekről beszéljünk. A Kellerman Évának van egy kérdése, méghozzá az, hogy engem mindig érdekelnek a tanulságok. Van olyan módszer, amit kipróbáltatok és nem működik. Mi az oka? Például a non-profit tapasztalat, a game-based learning módszertanát nehéz a képzőknek elsajátítani. Sok idő, energia. M-learninghez nincs, bocsánat, lejjebb görgetek, sávszélesség.
Tehát, hogy találkoztatok olyan megoldásokkal, ami bizonyos közegben nem működött, és hogy volt-e olyan tapasztalat, hogy ennek mi volt az oka? Abszolút találkozunk ilyenekkel. Szerintem a mai magyar valóság az nagyon sok ponton távol van attól, amit képzelünk. Az előbb említetted az Alan Hewitt-nak ezt a nemrégi zajlott konferenciáját, ahol a téma ugye az volt, hogy 25 év múlva milyen lesz a munkavilága. Csak 10. Igen, 2025-ben. 2025-ben. Ja, 2025-ben, bocsánat, igen. De az csak 10 év múlva lesz. És én ott is azt írtam fel egyik dilemmaként, hogy a mai magyar valóság kontra jövőkép és eszközök és módszerek. Én nekem nagyon sok olyan tapasztalatom van, hogy mondjam, nagyon fejlett technológia forgalmazásával foglalkozó szervezetnél is tapasztaltam azt, hogy akár egy 15 fős meetingnek az összehozása is hónapokon áttartó problémát és megoldandó feladatot jelentett, mert hogy 3 helyszínről kellett bejelentkezni, és ahhoz, hogy mindenki mindent lásson, halljon, prezentációt lehessen megosztani, ahhoz, hát ha jól emlékszem, akkor ez egy 7 hónapos folyamat volt, mire ez sikerült. Mert hogy egyszerűen a szervezeteknek a méretéből, a folyamataiból, a szabályaiból adódik az, hogy nagyon sokszor szuper eszközök vannak a kezünkben, és hát biztos te is voltál már úgy, hogy mesélsz valamiről az ügyfélnek, elmondod, hogy milyen eszköz áll rendelkezésre, és akkor csak felnevet, és azt mondja, hát akkor nem tudom, el kell menni, mit tudom én, a német IT csoportig, és akkor engedélyeztetni kell, hogy akkor ezt lehessen bevezetni, és akkor lehessen használni. Szóval én azt tapasztalom, hogy sokszor a legegyszerűbb eszközök sem működnek. Volt olyan banki környezet, ahol már egy e-learning rendszer is leküzdhetetlen akadály volt, és nem lehetett megoldani, hogy abban a formában működjön. Én azt gondolom, hogy ez az Évának a kérdése nagyon-nagyon valós és nagyon reális. Nagyon sokszor elsorvadnak ezek a megoldások szerintem a magyar gyakorlatban, mert nagyon sok embert kellene megmozgatni, és nagyon sok változtatást kellene a szabályokba bevinni ahhoz, hogy egy új eszköz ott életre keljen és működjön. Hogyha megnézzük, hogy mi az, ami hat azokra a dolgokra, amitől egy módszer működik, vagy nem működik, akkor nekem az a tapasztalatom, hogy nyilván a technológiai felkészültség, ez az egyik dolog, általában amit említettél is, meg amit Éva is említ, hogy van sávszélesség, nincs sávszélesség, van eszköz, vagy a kvázi irodai számítógépen, amin egyébként az irodai rendszerek futnak, ami nyilván biztonságilag más megoldás alá esik, illetve mi az IT security, mit engednek, mit nem engednek. A másik fontos dolog az a kultúra, annak a kultúrája, hogy a tanulás az mennyire elfogadott a szervezetben, illetve mennyire ösztönözték, illetve hogy milyen típusú saját motivációval rendelkeznek az emberek, és ezt hogyan érvényesíthetik a szervezetbe. Illetve azt gondolom, hogy van egy harmadik dolog is, ez pedig a menedzsment, a vezetésnek a kérdése, az, hogy a vezetők mennyire mutatnak példát. Mert lehet azt mondani, hogy egy szervezetben, hogy hát mi ösztönözzük a tanulást, meg az önfejlesztést, meg csináljátok, csak mi egyébként vezetők nem veszünk benne részt, és nem is akarunk róla. Ilyennel is találkozni. Szóval én azt gondolom, hogy sok szempontból bukhat egy-egy módszertan, és abban teljes mértékben egyetértek veled, és a korábbi beszélgetésünkben is ebben lyukadtunk ki, hogy valójában te nem azt mondod, hogy nem hiszel a módszerekben, hanem azt mondod, hogy nem hiszel abban, hogy általánosan elfogadott módszerek vannak, hanem abban hiszek én, és ebben csatlakozok hozzád, hogy a fejlesztőknek ma a lehető legszélesebb módszertani eszköztárral kell rendelkezniük, annak érdekében, hogy az adott célcsoportra a diagnózist követően a legmegfelelőbb eszközöket és módszertanokat tudják alkalmazni a fejlesztési cél elérése érdekében. Azokat, amelyek a konkrét célcsoportnak működőképesek. Nem attól fog működni, hogy egyébként máshol ez működött, hanem hogy abban a környezetben működni fog-e. És ebben az én válaszom az lenne az Évának, hogy minden módszer működhet, és minden módszer bukhat. Ez függ az előbb említett általam csak 3 kritériumot vonultattam föl, de nagyjából ettől is részben függ, de még kismillió kritériumtól függ, de ez a 3 legfőbb. És azt gondolom, hogy te is erre utaltál.
Én is itt előbb feljegyzeteltem, hogy igen, bármilyen eszköz működhet, hogyha, és tulajdonképpen ugyanazt fogalmazom meg, mint te az előbb a háromba, hogyha van egy kritikus tömeg, tehát ugye amikor már az van, hogy azzal a kérdéssel tényleg foglalkozni kell, gondolj csak bele abba, hogy mi volt, amikor bejött a Facebook, ugye a legtöbb szervezetnek mi volt a válasz rá, fogta, letiltotta, vagy megtiltotta a használatát, vagy valamiféle következménye volt, hogyha használtuk. Mármint nyilván negatív értelemben. És hogy amikor elértünk odáig, hogy hát akkor kezdett körvonalazódni, hogy ez talán nem egy hosszú távú megoldás, akkor kezdte ez a helyét megtalálni. Tehát amikor van egy kritikus tömeg, van egy olyan általános használtsága, fantasztikus kifejezés volt, most találtam ki, annak az eszköznek, akkor ott már ugye foglalkozni kell a dologgal. És a másik, amikor van egy elkötelezett vezető valahol a szervezetben, aki hisz abban az eszközben, és megy, és eléri, és végigviszi, az is tud megoldást kínálni, de nagyon-nagyon sok halnak el kísérletek azért, mert esetleg még tényleg nincs kritikus tömeg, nincsen egy olyan elkötelezett vezető, aki tényleg hinne abban az eszközben, és azért is beszélek így általánosságban, mert én már a legszuperebb eszközt is meghalni azért, mert azt mondta a vezető, hogy neki itt várni kell 2 kattintás között 10 másodpercet, és ez az ő évben nem fér bele, és nem szerette, és nem akarta része lenni ennek a dolognak, és láttam már azért messze nem kiforrott rendszereket szuperul működni azért, mert a vezető azt mondta, hogy igen, ő ezt szeretné, és akkor, ha megengeded, akkor egy kicsit vissza is váltanék itt ezzel a gondolattal. Szuper, megválaszoltuk a kérdést is. A prezentációhoz, mert hogy pont ehhez kapcsolódóan szerettem volna azt megmutatni, hogy ugye ez egy nagyon-nagyon kedvenc kis ábrám, hogy a terveinket, meg a céljainkat minden esetben, de hát nyilván egy fejlesztésnél is nagyjából így képzeljük, vagy így van a fejünkben, hogy akkor ki van tűzve egy cél, aztán odáig elbringázunk, és akkor hurrá, de hogy ugye a valóság az nem ilyen szokott lenni, hanem inkább valami ilyesmi. És én azért hangsúlyozom mindig, ha nincsen bevonás, ha nincsen egyensúly, hogyha a résztvevő nem tudja, hogy mi az, amit tanulni fog, mi az, amiben fejleszteni fogják, miért, az neki miért jó, nincsen meg a saját motivációja, akkor ha megnézzük ezt az alsó ábrát, akkor kb. Ott az első részen, amikor néhány kövön át kellene emelgetni a biciklit, akkor már fel fogja adni, nem hogy eljutna esetleg odáig, hogy hajózni kell, meg hegyet mászni, meg kötélen csúszni. Viszont hogyha aktívan, közösen és együtt építettük fel azt, hogy miben és hogyan haladunk, akkor bármilyen, tehát akár ez az út lehet 10-szer ilyen hosszú, akkor is végig fogunk tudni menni rajta, mert én nem egy ilyen külső motivációval próbálunk végighajtani rajta valakit, úgyhogy én ezért szoktam mindig elmondani, hogy számomra ez egy nagyon fontos pont, én ebben nagyon hiszek. Szuper, megyünk még tovább? Menjünk még tovább, csak közben itt hallottam egy kis pittyenést, nem tudtam, hogy újabb kérdés érkezette, vagy haladhatunk. Nem látok újabb kérdést, kommentet látok, de most kérdést nem. Szerintem haladjunk akkor még tovább. Oké, szóval én összességében azt gondolom, hogy egy felelős fejlesztőnek, vagy általánosságban a mi szakmánknak az a legfontosabb feladata, hogy minden eszközt és minden módszert és minden körülményt ismerjen, ami hathat a munkájára, de hogy ezt nem szabad elfelejteni, hogy bármennyire is ilyen nullákból és egyesekből álló a kis világ most körülöttünk, tényleg azt gondolom, hogy az ember az, aki a fókuszban van, és nekem valami ilyesmi a jövő fejlesztése, hogy tényleg nagy ágyúval, meg NASA eszközökkel, meg abszolút csúcs technológiával lövünk idézőjelben, de hogy még mindig az élőlény van ott a központban, szóval, hogy emberekkel dolgozunk, emberekkel foglalkozunk, és akármennyire is egy ilyen nagyon ingergazdag és nagyon, nagyon gyors és egyre szaporodó ingereket jelentő világban élünk, akkor is azt gondolom, hogy nagyon nagy a felelősségünk. Nem az a feladatunk, hogy
egy Excel táblába bekerüljön egy pipa, hogy nem tudom, egy újabb tréningre sor került, hanem az a feladatunk, hogy valós változásokat érjünk el, meg valós eredményeket, meg ehhez segítsük hozzá a szervezeteket, és tegyük mindezt úgy, hogy arra készítsük fel őket, hogy amikor mi már nem vagyunk ott, akkor is ez menjen. Szóval én azt gondolom, hogy ez egy minimum kritérium egy fejlesztés esetében, hogy ne akkor működjön csak amikor én ott vagyok, hanem ez egy abszolút önállóan is működtethető, életben tartott folyamat legyen. És nagyon nehéz dolgunk van, mert rengeteg körülményhez kell alkalmazkodnunk. Szóval, hogy azért 10 évvel ezelőtt talán nem volt ennyire nehéz egy tréning után valamennyi kis időt biztosítani egy résztvevőnek arra, hogy átfordítsa mindazt, amit a képzésen tanult, bevesse, foglalkozzon vele. Most azért nagyon sok esetben dolgoznak olyan tempóba, vállalatokba az érintettek, a kollégák, a fejlesztett résztvevők, hogy nincsen esélye sem, visszamegy a képzés után a napi gyakorlatába, és ha ő nem olyan gyakorlatias felkészítés, nem olyan a mindennapjaiból befolyó tudást kapott, hanem egy picit is át kell fordítani, kellene még vele foglalkozni, akkor valószínűleg mire már odaérne, hogy ezzel foglalkozik, addigra már azt is elfelejtette, hogy járt ezen a tréningen. Szóval azt gondolom, hogy nagyon nagy felelősségünk van abban, hogy bátran kell nekünk is eszközökhöz, meg módszerekhez nyúlni, és nem kell megijedni attól, hogyha nem 2 darab tréningnapból áll egy tréning, hanem mondjuk projektjellegű közös feladatból, vagy olyan on-the-job fejlesztésből, ami lehetővé teszi azt, hogy a résztvevő már védett környezetben ott rögtön kipróbáljon adott lépéseket. Tehát, hogy bátran kell ezeket az eszközöket használnunk, csak szerintem a sorrenden van a lényeg, és azon, hogy először szülessen meg a diagnózis, és akkor még ne legyen a fejünkben az, hogy milyen megoldást szeretnénk erre kínálni, tényleg meg tudjuk azt tenni, hogy nem azzal a tudattal vagy gondolattal megyünk oda, hogy hány tréningnap, meg hány coaching ülés az, ami ennek az ügyfélnek kell, hanem tényleg tiszta lappal és úgy végezzük el azt a diagnózist, hogy valós egyedi helyzetre felépített megoldás legyen. Úgyhogy hát én csak azt akartam elárulni, hogy igazából az első diám az bizonyos szempontból csak vicc volt. Nekem még véletlenül se az a átvilágított agy jut eszembe erről a témáról, inkább valami ilyesmi. Tehát örülök neki, hogyha ott van a digitális világ, ott vannak az újítások, meg örülök neki, ha esetleg ez valamilyen módon kapcsolódik a környezetünkhöz, vagy ne talántán fából van, szóval, hogy tényleg ne felejtsük el azt, hogy nem vette át a hatalmat mindaz, ami körülöttünk van, az éppen idézőjelben mondom, hogy csak, de hogy csak a díszlete a jelenlegi feladatkörünknek, az eszközei, meg a módszerei, meg a körülményei hatnak rá persze, hogy hogyan dolgozunk, de nem ezek a főszereplők, hanem az, hogy emberekkel dolgozunk, tudnunk kell, hogy milyen kiindulási pontból milyen célba igyekszünk, és ahhoz kell illesztenünk minden egyebet, amit tudunk, és alkalmazni kell ahhoz, hogy elérjünk a célba. Nagyon köszönöm, hogy akkor végigmentünk az előadásodon. Nagyon szívesen. Igen, ez is egy nagyon jó kép. Én egyébként a Henry Ford féle mondást szoktam hozni, hogy az számít öregnek, aki abba hagyja a tanulást, mindegy, hogy 20 vagy 80 éves, de ez is nagyjából egy ilyen hasonló ábra. Szóval köszönöm szépen, hogy végigmentünk ezeken a témákon, szerintem még hosszú órákat lennénk képesek beszélgetni kismillió dologról, hogyan vonjunk be a fejlesztésbe, és hogy miért nem fordítunk elég figyelmet arra, hogy a résztvevőket bevonjuk a fejlesztésbe a magas motivációval, vagy legalábbis erőteljesebben, illetve hogy mennyire számít jelentősnek az például, hogy egy fejlesztésben, ami csoportosan zajlik, ott hogyan válogatjuk össze a csoport tagjait, annak milyen módszereit alkalmazunk, és ne csak véletlenszerűen oda menjen 10 ember alapon, és még sok minden más kérdés van. Én egy dologgal zárnám egy utolsó kérdésként, és bátorítanám azokat a nézőket, akik még velünk tartanak most, hogy tegyenek fel nyugodtan kérdést, akik meg majd utólag fogják a rögzített adást megnézni, azok meg az esemény oldalon is egészen nyugodtan később, bármikor, hetek múlva is tegyenek fel kérdést, megpróbáljuk majd megválaszolni kommentben. De hogy én arra szeretném kihegyezni ennek a beszélgetésnek a végét, hogy az én tapasztalatom szerint
Magyarországon nagyon, nagyon széles a skála, amit említettél, tehát majdhogy nem kőkorszaki GMK-s módszerektől egészen a high-tech, nagyon új eszközrendszerekig minden megtalálható. Nem nagyon lehet általánosítani, viszont az egészen biztosan trendként nagyon jól látszik, ami a világban is, hogy a munkahelyek és a munkafolyamatok nagyon nagy része egyre inkább a digitális eszközrendszer segítségével történik. És a másik ilyen trend, hogy az idő, amit említettél, hogy nincs arra egyszerűen idő, hogy ezeket feldolgozzuk, bedolgozzuk, hanem olyan fejlesztési folyamatokat kell kitalálnunk, amely nagyrészt abban a közegben működik, amelyben egyébként dolgoznak. És ha ez a munkaközeg, ez alapvetően digitális eszközökkel történik, akkor nem fogjuk megúszni, hogy valahogy ebbe a közegbe illesszük be azokat a kis impulzusokat, meg a visszajelzéseket, meg a visszacsatolásokat, amelyeket úgy tudunk fejlesztéseket végezni, hogy az ember nem igazán hagyja épp abba a munkát, hanem mondjuk azt, hogy a munka alapvetően a tanulás, és a tanulás meg nem más, mint a munka. Tehát ez a két dolog, ez ilyen work-life balance-szerűen nem balance, hanem inkább integráció jelleggel működjön. És legközelebb beszéljünk erről. Legközelebb beszéljünk erről, megígérem, hogy fogunk róla. Tehát, hogy valahol én ezt a trendet látom, hogy azt megpróbálni megfogni, hogy hogyan tudjuk egyre erőteljesebben összetolni a tanulást meg a munkát, és a jelenlegi szétválasztott, vagy a fejekben legalábbis szétválasztott, most dolgozok, most tanulok, aztán megint dolgozok, aztán megint tanulok között, hogy tudunk gyakorlatilag eltüntetni ezt a rést, és hogyan tudjuk ezen közegben a fejlesztést megcsinálni. Ez Magyarországon nagyon nehéz, mert mondom, nagyon sok színű a szervezeti közeg, és ahogy te is mondtad, van ilyen is, meg olyan is. Nehéz dolguk van a fejlesztőknek is, meg a megrendelőknek is ebből a szempontból. Igen, én is azt gondolom. Nagyon, nagyon klassz beszélgetés volt, és nagyon örülök neki, hogy ilyen aktívak voltak a nézőink, meg ilyen sok hozzászólás, meg kérdés jött, mert szerintem ez nagyban befolyásolta azt, hogy mivel töltöttünk időt. Most engem láttok, mert nem igen, tudom. Igen, jó, igen. oké, jól van, mert nem tudtam itt néha megjelennek furcsa feliratok. Szóval, hogy mindig nehezen szánom rá magam arra, hogy ilyen nagy kör előtt beszéljek erről a témáról, mert tényleg azt gondolom, hogy nincsen nálam a bölcsek köve, és hogy nincsen ebben a helyzetben nagyon nagy megoldás sem. Egyszerűen csak következetes lépéseknek az ismétléséről beszélünk, és arról, hogy vannak szabályaink, meg olyan szakmai elveink, amiken nem lépünk túl. Aztán, hogy mindig kérdés számomra, hogy kell-e, lehet-e, és milyen formában kell és lehet erről beszélni. Tehát nagyon örülök, hogy ennyire partnerek voltatok benne, és ma ilyen sokat, meg ilyen mélységig lehetett beszélgetni. Igen, én is úgy érzem, hogy holnap reggelig is lehetne folytatni. Jól van, köszönöm szépen. Még egy utolsó kérdést engedj meg, mert még Zsoltnak van egy szerintem nagyon releváns kérdése, és akkor ezzel zárjuk is a mai beszélgetést, ami a technikai baki miatt kicsit elhúzódott. A kérdés a következő. Andrea, látsz esélyt arra, hogy tutori feladatokat ellássunk a vállalatoknál? Egy tréning vagy oktatást követően egy segítő személy, aki online vagy személyes jelenléttel segíti a tanultak, gyakoroltak hasznosulását? Itt a mi az mind fejlesztő szakemberek? Én azt gondolom, hogy igen, erre gondol a Zsolt. Hát én szeretném azt hinni, hogy ez idővel valamiféle alapállásá kell, hogy váljon, mert hogyha nem azt szeretnénk, hogy mondjam, kidobott összeg legyen az a pénz és egy költség, amit fejlesztésre szánunk, hanem azt szeretnénk, hogy ez egy befektetés legyen és megtérüljön, akkor kell arról gondoskodnunk, hogy ez hogy nem hal meg, vagy felejtődik el, és hogyan kísérjük ezt végig. És igen, nekem is az a tapasztalatom, hogy a legtöbb szervezet önállóan nem képes erre, nem azért, mert nincs meg benne a tudás, vagy a kitartás, a legtöbbször egyszerű idő és energia hiány az, ami miatt nem tudja mondjuk
képzett rétegnek a vezetője, vagy a HRS-e ellátni azt a feladatot, hogy na akkor segítsük az alkalmazást támogatni, és érjünk el odáig, hogy ez abszolút napi gyakorlat lesz. Úgyhogy addig én azt gondolom, ez fejlesztő szakembereknek a dolga, és addig azt gondolom, hogy ezt elhagyni, ez kb. Olyan, mint amikor, mit tudom én, egy repülőn létszámot kell csökkentenünk, és akkor nem egy stewardesszel kevesebben indulunk útnak, vagy egy utassal kevesebbet engedünk fel, hanem nem visszük magunkkal az első tisztet, és akkor úgy vagyunk egyel kevesebben. Szóval, hogy ez egy nagyon fájdalmas spórolás, hogyha ezt az időt, energiát a fejlesztő nem fekteti be, a megrendelő nem vesz igénybe, vagy nem fizeti ki, vagy nem él ezzel, mert hogy tulajdonképpen akár elkaszálhatja az egész befektetett összegnek az eredményességét, az egész folyamatot lehetetlenné tudjuk tenni vele. Úgyhogy én nagyon szeretném hinni, hogy ebbe az irányba megyünk, és hogy egyre több felelősen felépített fejlesztési program van, amiben már az elején megmondjuk őszintén az ügyfélnek, hogy ahhoz, hogy te ebből az A pontból abba a B pontba elérjél, ahhoz ez szükséges. És azt gondolom, ha már itt feszegettük a cukri trénerek témakörét is, hogy sokszor találkozom azzal a helyzettel is, hogy az ügyfél vagy a megrendelő nem kap tiszta képet. Azt mondjuk neki, hogy hát most erre van szükség, és akkor éppen most akkor ez nem tudom, 5 tréning napot meg 6 coaching órát fog neked jelenteni, ő kalkulál azzal a költséggel, és majd amikor a végére értünk, ismét odállunk, és azt mondjuk, hogy hát még ahhoz, hogy célodhoz elér, még akkor ez kell, az kell. És erről megint csak azt gondolom, hogy ez nem egy felelős működés, szóval azt gondolom, hogy igen, hajrá, legyünk felelősek általánosságban, amikor egy megrendelést megkapunk, akkor legyünk abban felelősek, hogyha az nincs jól megfogalmazva, nem pontos, akkor segítsünk, megkérdezzünk, és aztán utána mondjuk meg, hogy melyik pontból hova juttatjuk egy szolgáltatásnak a segítségével, akkor azt gondolom, hogy könnyen lehet egy olyan bizalmat, meg közös eredményességet felépíteni, ahol mind a két fél érti, hogy mi kell ahhoz, hogy a végén egy olyan szervezetet lásson mindkét fél, ami eredetileg ki volt tűzve célként. Szóval jó, megint sok kérdést érintettünk. Igen. Szerintem mára befejezzük. Köszönöm, hogy itt voltál, nagyon jót beszélgettünk, nagyon sok kérdésre adtunk választ, még hogyha a technika nem is állt a mi oldalunkon ma. Remélem lesz még rá alkalom, hogy beszélgessünk, akár ilyen keretek között is, és akkor én azt vállalom, hogy a 2 Hangout videóból csinálok majd egy olyat, amiben nincs benne a technikai szünet, és amit végig lehet majd nézni a későbbiekben is, és ezt fogjuk publikálni a csoportban is, meg a blogon is, illetve hogyha a Jamben, vagy akárhol máshol a céges oldalon megteszed te is, akkor mások is meg tudják ezt nézni. Köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltál, köszönöm a nézőknek, hogy velünk tartottak, a második Hangoutba is bejöttek, itt is tettek föl kérdéseket, a türelmet a technikai baki miatt is, meg a jó kérdéseket, és mindenkinek szép estét. Köszönöm, Andi, hogy itt voltál. Én is köszönöm, sziasztok! Sziasztok!